Sziasztok! Eljött a pillanat, újabb mérföldkövet ért el a csatorna. Úgy döntöttem, csinálok egy külön kiadást, nem mint egyébként nem szoktam volna, amiben elmondom, mennyire hálás vagyok. Nem mintha gyűjteném a feliratkozókat, de jó látni, hogy egyre több embert érdekel, amit csinálok. Szóval igen, kösz! Mostanában kicsit felpesgett a YouTube, egymásnak esnek a videósok. Ennek az az oka szerintem, hogy egyre többen vannak, egyre több és többféle csatorna indul, és bizony ilyenkor a nézeteltérések száma is nő. Véleményem szerint egy igényes videósnak nem kéne ezzel foglalkoznia, mert persze nem baj, ha tud róla, de videót csinálni annak semmi értelme. Igénytelen. Na most az más kérdés, hogy infúzióra pont egy paródiát készítek a magyar videósokról, de ott nem konkrét embereket emelek ki, maximum utalás szintjén, meg eleve az vicces oldalról fogja meg, nem célom másoknak beszólni. Nyilván vannak, akikkel nem értek egyet és abba hagyhatnám videózást, de szájkaratézni semmi értelme. Szóval ezek miatt úgy döntöttem, csinálok egy motiváló videót. Nem azt fogom elmondani, hogy ki miért hülye, meg hogy miért rossz, amit csinál, meg igénytelen, meg nem tartalom, meg stb. Ez a sok negatív videó. Hanem azt, hogy én mit tanultam más videósoktól. Arra kell gondolni, hogy kik azok, akik akaratlanul, de befolyásolták a YouTube-hoz és a videózáshoz való hozzáállásomat. Nem biztos, hogy teljes a lista, de igyekszem minél több embert felsorolni. Előre szólok, hogy nem állítottam föl semmilyen sorrendet a videósok között, egyszerűen csak fölírtam őket, hogy eszembe jutottak. Mondjuk, akit talán érdemes így első helyre rakni, az Freddy D, ugyanis őt még akkor néztem, amikor még nem videóztam, és ő is inspirált arra, hogy én elkezdjem. Nem azt mondom, hogy miatta kezdtem el, mert amikor elkezdtem, akkor már nem néztem őt, de hogy is mondjam, úgy tartotta bennem a lángot, vagy hogy is mondjam. Mindig is érdekeltek a filmek, mindig is szerettem volna saját videókat csinálni, saját magam által kitalált történeteket szerettem volna felvenni, de hát nem volt kamerám, úgyhogy ez sosem valósult meg. Aztán valamikor, amikor már nagyobb voltam, de még nem videóztam, valaki mutatta nekem, hogy van ez a Freddy D. Nem is így mutatta, akkor még nem a videóstól indultunk ki, hanem a videót mutatta, hogy valaki csinált egy ilyen videót. Ugye régen még nem néztük annyira a készítőjét. És hát egy vicces videó volt, egy játékra egy bemutató, most hirtelen nem tudom megmondani melyik, mert akkor többet is megnéztem, és tetszettek, és kreatívak voltak, és poénosan voltak megcsinálva, és ez így eszembe jutotta, hogy én is szeretnék már régóta videózni, de azért akkor a lökés nem adtak, hogy végül én is elkezdjem, mert hát kosa volt kamerám, tehát hogyha nagyon akartam volna, elkezdhettem volna gyűjtögetni a pénzt. Viszont mégis adott egy ilyen plusz gondolatot, hogy én is legyek kreatív. Leginkább ezt tudom mondani, bár lehet, hogy egy kicsit hülyén hangzik, de tényleg ez, hogy megtetszettek az ötletek, és ez engem sarkalt, hogy találjak ki saját ötleteket. Aztán évekkel később összeszedtem el egy vágóprogramot, és kezdtem el vele kísérletezni, megtanulni benne, hogy ez hogyan működik. Méghozzá azért, mert egy másik ismerős, nem tudom már mi volt a cél, de érdeklődött a videóvágás iránt, és akkor néztünk utána, hogy milyen vágóprogramok vannak, és aztán még én is elkezdtem, és eleinte ilyen mobilos, meg csádi felvételekből csináltam montázsokat. Akik nagyon régóta követnek, azok talán még láthattak is párat, amíg nem raktam őket privátta. Aztán ezeknek köszönhetően összeszedtem az alapokat, és jött a Minecraft, és láttam Minecraft videókat, és úgy döntöttem, hogy ezt én is kipróbálom, és hát azóta is tart, igen. Varus, illetve ahogy én megismertem, akkor még Varus Mester, aztán később úgy döntött, hogy lerövidíti a nevét. Varustól azt tanultam meg, illetve kicsit erős ez a megtanultam dolog, mert igazából előtte is úgy voltam vele, inkább úgy mondom, hogy csak megerősített benne, hogy ne sajnáljam az időt a vágásra. Ahogy én ismerem őt, ő az az ember, aki tényleg csak akkor tölti fel a videót, ha maximálisan elégedett vele, tehát tényleg addig vágja, nem sajnálja rá az időt, amíg olyan nem lesz, amilyet ő szeretne. És nekem nagyon szimpatikus ez a hozzáállás, ugyanis jönnek a rajongók, ahogy gyűlik a tömeg, az ember hajlamos arra, hogy kapkodjon, hamarabb a nézőknek adjon videókat, tehát ez így saját magát sürgeti a dologgal, és ez bizony káros. Egyrészt a videó minőségére nézve, hiszen nyilván gyengébb minőség lesz a videó, amit kevesebb idő alatt rakunk össze. Illetve úgy mondom, hogy hát nagyobb eséllyel lesz gyengébb minőségű. De hát ezt szerintem nem kell magyarázni, nem kell elkapkodni a dolgokat.
de szerintem ezt nem kell magyarázni, mindenki tudja, hogy milyen az, amikor kapkodni próbál az ember. A másik pedig tulajdonképpen a lélektani hatása, a saját lelki világodra van rossz hatással az, hogyha te mások miatt így megfeszülsz, és gyakorlatilag megbilincseled magad, megszűnik hobbi lenni, és megszűnik szórakozás lenne a videózás és a videókészítés. Úgyhogy béke és nyugalom, és ne azért csináld a videót, hogy elkészüljön, hanem mert élvezed az elkészítés folyamatát. Legalábbis én így vagyok vele, én nagyon szeretek vágni, és Varus erre emlékeztetett tulajdonképpen, hogy ne sajnáljam rá az időt, tényleg élvezzem a vágást, és tényleg addig csináljam, amíg szerintem tökéletes nem lesz. Kenry. Tudom, nehéz elhinni, hogy Kenrytől bármit is lehet tanulni, de valójában nagyon értelmes gyerek, ő, vannak jó gondolatai, meg hát van egy idegesítő stílusa, hát most Istenem. Nagyon-nagyon régen, amikor Kenry is még Minecraft videókat csinált, volt egy időszak, amikor szerettem volna a videókat külföldi kompatibilissá tenni. Szerintem sok videós életében előjön az, hogy elgondolkodik azon, hogy talán angolul feliratoznia kéne a videóit, tehát valahogy úgy csinálni, hogy külföldi emberek számára is emészhetőbb legyen a dolog, és én például akkor úgy csináltam bemutatókat, hogy az elején nem volt semmilyen szöveg, és angol címet adtam a videónak. Talán a leírást is lefordítottam angolra, feliratot nem vagyok benne biztos, hogy csináltam, de a lényeg, hogy próbáltam így egy kicsit külföldi kompatibilissá tenni, és könnyű volt az, aki azt mondta, hogy szerintem erre nincsen szükség. Van már elég külföldi Minecraftos, inkább fókuszáljak a magyarokra, és nagyon igaza is volt. Semmi értem annak, hogyha nagyon sok felé kapaszkodunk. Ez megint olyan dolog, hogy én videózni szeretek, olyanra csinálom, ami nekem szimpatikus. És így belegondolok, tulajdonképpen nekem az nem szimpatikus, hogy angol címmel rakom fel a videót, azért, hogy legyen rajta külföldi kattintás, hogy a külföldiek is lássák, hogy milyen jó ötleteim vannak. Nem, én magyar videós vagyok, magyar címet adok neki, magyarul beszélek benne. Persze lehet nem feliratozni, de azzal már nincs kedvem vesződni. Meg egyébként sem látom szükségesnek, de ebben tényleg igaza volt, hogy sok külföldi videós van. Most erre lehet mondani, hogy ez ilyen kis hitűség, vagyok olyan jó, mint a külföldiek, de nem akarok én másokkal versenyezni. Azért csinálom, úgy csinálom, hogy nekem kényelmes legyen és nekem jó. Nekem bőven elég az, hogyha a magyarok követnek. Chris MC. A listán ő a legkevesebb feliratkozóval rendelkező ember, egészen pontosan most a felvétel pillanatában 368 feliratkozója van. Nem 368 ezer, 368. És ezt azért emelem ki ennyire, mert ez is fontos része a vele kapcsolatos tanulságnak. Ha most megnézitek a csatornáját, valószínűleg sikítva fogtok elszaladni, ugyanis egy nagyon fiatal, ha jól emlékszem 12 éves, mindegy, egy nagyon fiatal gyerekről van szó, aki Minecraft videókat csinál. És ezt most nem azért mondtam, mert rossz videókat csinál, sőt, pont ez a lényeg, hogy a jó videókat csinál, csak hát tudjuk, milyen előítéletesek szoktak lenni a gyerekekkel. ChrisMC command blokkos szerkezeteket rak fel, azt nem mondom, hogy a legjobb szerkezeteket, tehát sajnos elég gyakran használ Reston cuccokat, márpedig a command blokkok mai tudása mellett egyáltalán nem lenne annyira szükség, viszont csinálja. És jókat csinál, érdekeseket csinál, egyszer csinált egy 37 parancsos szerkezetet. Tehát nem egy parancs, hogy leraksz egy command blokkot, belemásod és ott egy szerkezet, hanem akkor a szerkezet, hogy bemásolsz egy parancsot, aztán kéri a következőt. Azt is lefuttatod, aztán kéri a következőt, na most ez 37-szer. Nyilván ez így nem túl hatékony, már a felénél meggondolod magad és inkább magadtól építed meg a szerkezetet. Viszont megcsinálta, és tök jó, hogy ilyen fiatal és ilyenekkel foglalkozik, és én tudom, mert én is ezt csinálom, ezekbe komoly időket és energiát lehet belefektetni, hogy ezeket a rendszereket megépítse az ember, és ő csinálja. És alig van több neki 300 feliratkozónál, de foglalkozik ezekkel a rendszerekkel. Ha most nagyképű lennék, azt mondanám, hogy emlékeztet az én régi énemre, ugyanis én is így kezdtem, mindig is rendszereket szerettem csinálni, csak akkor nem commandokból, hanem restomból, és hát ugyanez volt, hogy egy csomót szórakoztam egy szerkezettel, de alig volt feliratkozom. De nem erre gondolok, nem magamra gondolok mindig, amikor egy ChrisMC videót látok. Egyszerűen csak tetszik, hogy ilyen hozzáállása van, ilyen lendülete van. Ez szerintem becsülendő és kevés nagy videósnak van meg.
És igen, vannak nagy és híres és felkapott videósok, akiket kevesebbre tartok, mint Chris MC. Nem, ez így csúnyán hangzik. Chris MC-t tartom nagyobbra, bizonyos felkapott videósoknál, hiszen ő megdolgozik érte, és annak ellenére, hogy nincsenek neki százezrei, ugyanúgy tovább csinálja. Úgyhogy abszolút elismerés neki, és remélem ez őt is fogja motiválni, hogy így tovább folytassa. Nagyon jó érzés látni, hogy a fiatalabbak között is azért vannak, akiket ennyire leköt a játék, és ilyen lelkesen alkotnak. Just Widman. Azt hiszem, hogy nem kell bemutatni, elég sokan ismeritek. Ja, hát ez most egy elég nagy váltás, 300 feliratkozó után egy Just Widman. Nála is ugyanaz a helyzet, mint Freddy D-nél. Ő is csak emlékeztetett arra, megerősített abban, hogy valósítsa meg az ötleteimet, hogy legyek kreatív. Már nagyban videóztam, mikor elkezdtem őt nézni, és igazából ő egy ilyen megerősítés volt abban, hogy valósítsa meg a saját ötleteimet. Hogy ne kapkodjak a videókkal, ne találja ki határidőket, hogy hú, ezen a héten ezt meg kell csinálnom, vagy szerdáig fel kell töltenem, meg ilyen marhaságok. És ezek mellett a videói stílusa is nagyon tetszenek, párszor csináltam utalást az ő munkáira. Hát aki figyelmes volt, az észrevette. Ice Blue Bird. 58 ezer feliratkozóig. Na most előre látom, hogy Bence nagyon csúnyán fog nézni, hogyha találkozunk, de az az igazság, hogy tudtán kívül ő is fontos hatással volt az én videós karrieremre, és egyszerűen muszáj megemlítenem. Na nem azért fog csúnyán nézni, mert megemlítettem őt, hanem mert ezt a határvonalat húztam. Ez egy kicsit ugye azt sejteti, mintha azóta ő rosszabb videós lenne. Nem ezt akarom sugalni, más videós, máshogy csinálja a videóit. De mindegy, nem kerülgetem, arról van szó, hogy 2016. február 21-én töltötte fel az első facecam-es videóját, és ezen a napon körülbelül 58 ezer feliratkozója volt, ezért mondtam ezt a számot. Előtte sosem volt látható az ő arca, és ő azt is vallotta, hogy ne az arca miatt szeressék, a videóit nézzék, ne akarják, tehát hogy a készítő legyen független az alkotásától. Szóval nekem nagyon tetszett ez a hozzáállás, tulajdonképpen én is hasonlóan gondolkodtam, ő megint csak egy olyan ember volt, aki ebben engem megerősített, és azóta is ehhez tartom magam. Szerintem is teljesen fölösleges, hogy odarakjam az arcomat bármikor is, hogyha én egy szerkezetről csinálok egy videót, akkor ott a szerkezeten van a hangsúly, most tökény, hogy ott van az arcom. Tudom, persze a nézők, meg a rajongók azt szeretik, hogyha többet látják az embert, meg talán kicsit közvetlenebb a dolog, de én is azt vallom, hogy legyen független a készítőtől az alkotás. Ne azért szeress egy videót, mert annyira szimpatikus a készítője, hanem azért, mert maga a videó jó. Ez nekem egy nagyon szimpatikus hozzáállás. Aztán Bence változtatott, és ugye elkezdte saját magát is, majdnem azt mondom, mutogatni. Szóval elkezdett facecam-et is használni, ugyanis azt mondta, és ebben is tulajdonképpen abszolút igaza volt, hogy úgy lehet egy idő után előrébb jutni, úgy lehet egy idő után feliratkozókat szerezni, vagy elég gyorsan feliratkozókat szerezni, hogyha az ember az arcát is odarakja, hogyha látják az embert, és nyomatja a self-promotion-t, ahogy szoktam mondani. És ebben abszolút igaza volt, ez tényleg igaz, de az egy másik út, én azt már nem szeretném követni, nem akarom csak azért magamat, a személyemet, a külsőmet beletolni a videókba, hogy ezek miatt mások közvetlenebbnek érezzék, és csak ezért kövessenek. Ne, a videó tartalma legyen érdekes, azért iratkozz fel, mert hasznos a videó számodra, vagy szórakoztató, tehát hogy valamiért tetszik. Nekem nincsen szükség elvakult rajongókra. Hazugság lenne azt mondani, hogy nem próbáltam ki, én is osztogattam aláírást, én is csináltam olyan felvételket, amiben szerepelek, de rájöttem, hogy ez nekem nem fekszik. Lehet, hogy nagyon maradi vagyok, de még mindig azon az elven vagyok, hogy ezt addig érdemes csinálni, amíg ez magadnak szórakozás, és nem munka, és nem láncolod le magad, meg szorítod magadat, korlátok köré, tehát hogy akár azzal, hogy sietsz egy videó, vagy hamarabb elkészüljön, vagy ugye a közönség miatt raksz fel egy videót, mert nagyon sokan mondják, mert mondjuk van egy népszerű játék, te is csinálj róla videót. Ezt lehet csinálni, ezzel el lehet érni sok feliratkozót, de szerintem hosszú távon az ember belefásul. Már aki, persze biztos van, aki ezt tudja csinálni, nekem ez nem fekszik. Kenny The One, azaz a Retroság csatorna. Tulajdonképpen legutoljára hagytam az egyik számomra legmeghatározóbb embert vagy csatornát.
Nekem nagyon szimpatikus, ahogy Kenny DeVan ehhez az egész YouTube-hoz és videózáshoz hozzááll. Én is hasonlóan gondolkodok, azért nem mindenben, néha azért túlzásnak érzem a véleményét, de ettől függetlenül igen nagy hatással volt rám. Az egyik fontos dolog az a vágás, tehát ő aztán tényleg nem sajnál semmit a vágásból, nagyon jól megvágja a videóit, nagyon tetszenek, és engem is csak megerősít abban, hogy kihozza magamból a maximumot. Ami persze nem olyan sok, mint Kennynek, de a lényeg az, hogy én jól szórakozom és elégedett vagyok vele. A másik fontos dolog a reklám dolog. A RetroShockon nincsenek termékbemutatók, meg nincsen ilyen, hogy meghívja őt valamelyik cég, mondjuk valamelyik kajáda, hogy csodálkozzon rá a tojásra, és akkor ő rácsodálkozik a tojásra, vagy megvesznek neki egy játékot, vagy ingyen kap egy játékot, hogy videót csináljon róla, szóval semmilyen promóció nincsen, ami nekem nagyon szimpatikus. A másik pedig, hogy nem rakja tele a videókat 5 percenként reklámokkal. Ugye már egy ideje az a rendszer van, hogy a videós azon felül, ami a videó elején van, még beszúrhat ilyen reklámblokkokat, amik vagy megszakítják a videót, vagy nem. Már nem is emlékszem, hogy lehet-e választani, biztos lehet, már egy ideje nem foglalkozom vele én is. Elinten is próbálkoztam vele, de rájöttem, hogy engem is zavarnak, hogyha reklámok jelennek meg, és hát saját kezemmel elcsúfítom a videómat, nem ár. Rájöttem, hogy az én kedvenc csatornáim sem használnak ilyen reklámokat, például a RetroShock is ilyen. Meg hát nem akarok én ebből megélni, nem akarok én ebből pénzt szedni, nem akarok én ebből semmit, én ezt szórakozásból csinálom. Persze van, aki ebből él meg. Ezzel kapcsolatban az a véleményem, hogy van, akinek ez egy jó lehetőség, aki egyébként nehezen helyezkedne el a munkában, vagy szűkös segélyből élne meg, tehát csúnyán mondva tulajdonképpen rászorul, de szerintem a fiatal, egészséges, erős, esetleg szép embereknek nem ebből kéne megélniük. Nem arról van szó, hogy sajnálom tőlük, igen, lehet, hogy ez egy ilyen kicsit hülye hozzáállás, de egy kicsit úgy érzem, hogy ez egy rossz példa, hogy emiatt a kisebbek, akik ilyen eszeveszettő rajonganak értük, nekik is ez lesz a példa, és ez nem feltétlenül jó példa. Tudom, ezek már veszélyes vizek, itt már a tökmag hadseregek emelik a kezüket, hogy a kommentekben engem szígyanak, de ez nem változtat a véleményemen. Abszolút tisztelem és értékelem azokat, akiknek sikerült elérniük azt a szintet, hogy a hobbiukból élnek meg, ez egy nagyon jó dolog, de az az igazság, hogy én nem csinálnám. Abban a pillanatban megszűnne hobbiként, és munka lenne belőle, és talán már nem akkora lelkesedéssel csinálnám. Már nem lenne meg az, hogy egész nap dolgozok, és alig várom, hogy végre fölvegyek valamit, vagy folytassam a vágást, amit tegnap elkezdtem, stb. Ilyesmi, hanem rá vagyok kényszerítve, hogy ezt csináljam, különben éhen halok. Szóval teljesen oké, ha ezt valaki tudja csinálni, és akár még így is tudja élvezni. Én lehet, hogy belefásulnék, nem tudom, sose próbáltam, de az igazság, hogy nem is akarom kipróbálni, jó ez így. Úgy gondolom, hogy ezzel ők csak hozzáadnak ahhoz, hogy ez a YouTube, ez az oldal csak egy hatalmas nagy marketing felület legyen. De nem akarom magam a videózás videószentjének beállítani, és senkinek sem akarok beszólni, vagy valakit megtámadni. Én csak azt mondtam, hogy ez nekem nem fekszik, ez a világ számomra nem szimpatikus. Inkább maradok annál, hogy ezt élvezetből csinálom, nem várok belőle semmit. Szóval ahogy én megismertem Kennyt a videói alapján, én úgy láttam, hogy ő is hasonlóan gondolkodik, és ez szimpatikus volt, és ez is csak egy megerősítés számomra. Ennyi lenne a lista, mondom, nem biztos, hogy mindenki rajta van, de a legfontosabbak biztosan. Valahol nekik is köszönhető, hogy most itt tartok. Szóval köszönet nekik, és nektek is természetesen. A kézikönyv óvjon.